de még, ha csillagos az ég, keresed-e még, hogy melyik? Legfőbb ideje, hogy a hagyományos, klasszikus, de eldologiasított műfajok képviselői otthagyják végzett és szakosított szerepeiket. Többek között ő az egyik élő bizonyíték arra, hogy van egy hatalmas, ismeretlen terület magyar képzőművészetben, ami el van titkolva előttünk. Ő valóban a festészetnek az animálására törekedett, ami egy egész más dolog, mint által animációs munkákat csinálni. Miközben egyébként eredetileg születés és tehetségnél a leginkább festői tehetség volt. Három nemzedéket köt össze tulajdonképpen, tehát a nagy klasszikus moderneket, a saját generációát és az akkor kezdődő valami újat, amiről még akkor senki sem tudta, hogy mi az. Boris Vian Franciaországban, ő volt egy ilyen kicsit irodalmi fenegyerek, tehát az ő furcsa érzékenységéhez tudnám ezt hasonlítani, vagy pedig Cocteau például, az is egy nagyon fura, dandy kívülálló. Tényleg el tud oldódni minden konvenciótól, kiátsza magát ezek alól a kánonok alól. Van egy ilyen nagyon furcsa, csúfondáros, ironikus szabadsága az egésznek. Ez egy hősi életmű, ami azt jelenti, hogy életre halálra megy a festészet. Higgyel, kisasszony, nem vagyok már mai gyerek. A Csontvárinál ugyanazt a nagyon erős belső kifejező erő, ami a Kovásznainál is effektív a festői mozgásba vagy gesztusokba látszik. Nekem a Kovásznai az mindenképpen a legfontosabb és a legláthatatlanabb tanárom. Moderniser, reklamiser, butikiser, designiser. A habfürdő, amit rengetegszer láttam, és nagyon sok inspirációt adott. Mi társadalmi rajzfilmet szándékoztunk alkotni, csak hogy az ilyen rajzfilmet nagyon nehéz eladni. Nagyon-nagyon nehéz. Populáris volt, és senki máshoz nem hasonlítható. Tehát ez tényleg csak a Hitchcock meg a Van Gogh. Ő azért nem lett nagy festő itthon, mert ilyen festészet nem volt itthon. Inkább Nyugat-Németországban volt ilyen festészet. Amikor az Annecy Fesztiválon levetítették egy festményfilmemet, ami később itthon is, az NSZK-ban is díjat nyert, nyugati kollégáim eltorzult arccal kérdezték, hogyan engedhették meg azt nekem oda át keleten, hogy egy ilyen filmet csinálhassak. Akármit is nézek a Kovásznaiból, azt látom, hogy hozzáad egy extra dimenziót a korábbiakhoz, amit úgy lehet mondani, hogy hozzáadja a cselekvés dimenzióját. Amikor a festményeit nézem, akkor azok ugyan keretben vannak, de olyan, mintha mozognának. Gyakran például, amikor tánczenét hallgatok, szinte meghatódom a nagyvárosi lét igénytelenségén, mindennapiságának költészetén. Valóság ez nem álom, szívem szövet, övömben... Valóban egy posztmodern szemlélet előkészítő és azzal párhuzamos jelenség. Még 77-ben olyan emberrel találkoztam, aki nagyon nagy szabadságot árasztott magából. És egyáltalán mi ez a nevetséges ismeretelméleti cirkusz? Jó barátok voltunk. Ő volt a legtitokzatosabb ember az egész stúdióban. 5-6 év után tudtam meg, hogy ő otthon fest, és hogy neki a lelke igazán a festés inkább, mint az animáció.
örvényeit, akkor csodálkoztam rá, hogy Jézus Mária. A filmeiből is már lehetett sejteni, de a képeiből az embert arcul csapta az, hogy ebbe a kívülről szelíd és harmonikus lélekbe ilyen örvények kavarognak. Közvetítettünk. Lélektől lélekig.